A kabinet lemondása után ismét Vitéz Imrédi Béla alakított kormányt. Eskütétel után az új kormányt a Sándor palotában filmezte a Magyar Világhíradó. Vitéz Imrédi Béla miniszterelnök, Kánya Kálmán külügy, Keresztes Fischer Ferenc belügy, Reményi Schnerr Lajos pénzügy, Teleki Mihály gróf földvelésügyi, Kunder Antal kereskedelem és iparügyi, Teleki Pál gróf kultusz, Tasnádi Nagy András igazságügy, Barta Károly honvédelmi és Jaros Andor tárca nélküli felvidéki miniszter. Kalotaszeg szántóvető népe mostoha sorsában is híven őrzi ősei hagyományait. A kormány általános megelégedésre lényegesen leszállította a fontos népélelmezési cikk árát. Megnagyobbodott Németország kegyelettel adózott a nemzeti szocializmus vértanúinak.